Sziasztok! Boldog új évet mindenkinek! Megnézzük, hogy ez a személy, akire gondoltok, mit nem mond el nektek. Mi az, amiről nem beszél, amit nem tud, nem akar megosztani veletek, mert esetleg ő maga sem tudja. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyával 3-3 lapot kérek, és akkor ennek megfelelően kezdjük is el. Tehát a kérdés az, hogy mit nem mond el ez a személy, de szíve szerint azért beszélne, hogyha tudna. Miről nem beszél? Ez az első kártya. A másik kártyából nézzük, hogy mi az, amiről nem beszél ez a személy. Miről nem beszél? Ez a második kártya, és a harmadik kártya az a szöveges, amelyik a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és ez az, amit ténylegesen elmerne mondani szíve szerint, és itt is 3-at kérünk. Itt is 3 lapot kérek, és megvan az is. Jó, tehát akkor nézzük. Az elsőből kijött a botok királynője, az érmék 9-es és az érmék 5-ös. A másodikból kijött a kelyhek 4-es, aztán a kardok 2-es és a kelyhek ásza. No, hát középen a kardok 2-ese, amelyik azt mutatja, hogy ő nem tudja, hogy mit csináljon. Bele van veszve a gondolatai labirintusába, még a szemét is becsukja, akkor sem találja a kiutat, nem látja a fényt, de valószínűleg azért, mert hogy becsukja a szemét és nem is akarja látni, mert nagyon sokan esnek abba a hibába, hogy csak egyfajta választ tudnak elfogadni, hogyha egy eldöntendő vagy választási lehetőség van, és ha nem azt hozza az élet elébe, akkor egyszerűen nem tud dönteni. És ez az a helyzet, hogy ez például biztosan belső gyermeksérüléssel függ össze, ugyanis van az én, amit kurzusokat tartok, ott van egy ilyen, hogy ne gondolkozz tiltó parancs, amit gyermekkorban lehet összeszedni a környezetünktől, mindenki. Szerintem ezzel többé-kevésbé mindenki érintett, de van, aki nagyon, és olyan mértékben, hogy képtelen arra, hogy ő önálló döntéseket hozzon, mert mindenben elbizonytalanodik. Ez akkor tud előfordulni például, hogyha gyerekkorában túl sokszor mondták azt neki, hogy jól van, ez nem a te dolgod, majd én megcsinálom, te csak tanuljál, neked ezzel nem kell foglalkozni, te neked ezzel nincsen dolgod, ez a felnőttek dolga, ebben nincsen neked beleszólásod, te ne is agyaljál rajta, és sorba egy csomó ilyen jellegű mondás, az a gyermeki lélekben azt az eredményt hozza, illetve a gyermeki elme arra a következtetésre jut, hogy mivel nagyon gyakran hallja, hogy akkor neki nem kell gondolkodni. Egy idő után arra a következtetésre jut, hogy ő nem is alkalmas arra, hogy gondolkodjon, és innentől kezdve ez olyan rutinszerűvé válik, hogy szituációkban nehezen dönt, bármilyen egyszerűben, de például ugyanez a háttere annak a problémának, hogyha valaki a szöveges feladatokat például gyerekkorában, matematikából nem értette meg. Ugyanez a ne gondolkozz tiltó parancshoz kapcsolódó, túl gyakran hallgatott mondatok vannak, és ennek is lehet a hátterében. Tehát amikor nagyon gyakran ítélkezünk, hogy a másik miért nem tud dönteni, hogy a másik miért nem csinálja, azért, mert nagy valószínűséggel neki nagyon erős ez a ne gondolkozz tiltó parancs az életében, nagyon nehezen szánja rá magát egyáltalán, hogy döntsön, és egyébként pedig
nem is tud úgy gondolkodni, nem úgy fejlődött ki az élete, nem úgy alakult az élete, hogy ő mint egy másik személy, aki egész gyerekkorától kezdve motiválva volt, hogy ő széles látókörrel, több dolgot összehasonlítva nézze az életet, ezért ő például nem tud így dönteni. És úgyhogy az ítélkezés előtt ezt mindig érdemes mérlegelni, hogy vajon a másik miért nem tud dönteni, vajon van-e neki kellő információja abban a döntési helyzetben, illetve ő tudja-e azt. És azt látom, hogy itt a kulcskérdés ebben az esetben, amiről ő nem beszél, az pontosan ez a döntésképtelenség. Pedig látható, hogy itt van a botok királynője, egy olyan személy az életében, aki mindazt a tüzet, mindazt a szenvedélyt, mindazt az élénkséget, a bátorságot, mindazt a földi síkon, azt a cselekvés erőt megtestesíti, amire ő vágyik, minden ott van benne, amit ő szeretne, talán több is, mint amennyire ő vágyik, de minden esetre úgy gondolhatja, hogy ez a személy az a vágyai ne továbbja, és az érmék 9-essel azt is mutatja, hogy lehet, hogy ez a személy ilyen nagyon független, és akár ez is elriaszthatja őt, és okozhat ilyen olyan érzést, hogy ő nem fér bele ennek a személynek az életébe, mert hogy ő annyira független, és annyira erős, és annyira energikus, és ő pedig már ebbe nem fér bele. No, itt ennek meg az oka az lehetséges, hogy túlságosan erős lehet ennek a nőnek az a férfi energiája. Csak eszembe jut. A férfi energiája túlságosan erős lehet, és ezt érzékeli ez a személy, és ez akadályozza meg őt abban tulajdonképpen, hogy így bátrabban tudjon lépni. Mert hogy itt van a kelyhek 4-ese, az unalom, az energia, amikor, hát látjátok, itt van a gyönyörű nő mellette, és ő pedig hát nem azzal foglalkozik. Tehát itt megint ezt érzem, ezt az energiát, hogy ennek a bizonytalankodásnak az energiája. Tehát, hogy hiába kínálja neki az élet a lehetőséget ennek a botok királynőjének a személyében, ő nem tudja, mit kezdjen vele, nem meri elfogadni, nincs meg hozzá bátorsága, mert kirekesztettnek érzi magát, vagy úgy gondolhatja, hogy ő már nem illene abba a világba, vagy ő nem tudja abba a világba, hogyan tudna beilleszkedni, és itt a kardok 2-esével nem is tudja eldönteni, hogy ő most beleverjene vágni, vagy sem. De itt a kelyhek ásza az azt mutatja, hogy azért az ő szívének legtitkosabb vágya mégiscsak az, hogy tulajdonképpen elkezdődjön egy új érzelmi időszak, ahol túlcsordulnak az érzelmek, vagy pontosan ezek a túlcsorduló érzelmek előbb-utóbb visszahatnak, és arra fogják őt késztetni, hogy mégiscsak döntsön, vagy mégiscsak levegye a szemellenzőjét, és merje elfogadni ezt a kelyhet, illetve azt a rengeteg érzelmet, amit ez a kely tartalmaz, ugyanis úgy tűnik, hogy ez a kehely, ez már ott van az életében, csak esetleg még nem vesz róla tudomást, mint ott a kelyhek 4-esnél, és látjuk, hogy ott még ott tart. Tehát
én inkább ezt úgy látom itt ebből a szemszögből, hogy itt még nem vesz róla tudomást, ezért ahogy haladunk erre, itt meg már olyan hatalmas ez a kehely, hogy nem lehet nem észrevenni. Tehát, hogy én azt látom ebből a szemszögből, ahonnan nézem, hogy ő neki előbb-utóbb észre kell venni azt, amit a sors kínál a számára, bár pillanatnyilag ezt ő nem veszi észre. Még akkor is, hogyha álmai királynője ott van az életében, és egyszerűen nem tudja magát elképzelni, beleképzelni abba, ennek a királynőnek az udvartartásába, most ez jött. Tehát, hogy annyira királynői ez a szívének vágya nő, vagy személy, mint akit a Kejhe király, vagy a Botok királynője jelképez, hogy egyszerűen el sem tudja képzelni, hogy hogyan tudna ő abba beilleszkedni. Itt azért megjelenik jócskán az önbizalomhiány is, ami nem is csoda, hogyha ilyen sérülése van, mint amit elmondtam, vagy itt részleteztem. Úgyhogy ez azzal is együtt jár, tehát, hogy amikor ilyen tiltóparancsok, ilyen belső gyermeksérülések munkálkodnak bennünk, akkor bizony ezek a problémák is ott vannak. És akkor mármint, hogy nem vagyok elég, én nem vagyok elég szerethető, meg ilyen kisítőség, önbizalomhiány, szóval mindenféle dolog meg tud jelenni. Na és akkor most megnézzük, hogy mit mutatnak a szöveges lapok. Az első azt mondja, hogy talán, vagyis azt gondoltam, hogy talán jobb lenne, hogyha én ezen az úton egyedül mennék, ugye kisítőség, ahogy mondtam az előbb, hogy azt gondolta, vagy azt gondolja, hogy jobb lenne egyedül, nem meri bevállalni ezt, hogy ő gondolkodjon. Ugye itt visszautalok erre a belső gyermek dologra itt az elején, amikor ő nem tanulta meg azt, mert hogy olyan környezetet teremtettek a számára, hogy ő hogyan tudjon együtt gondolkodni másokkal, hogyan tud ő együtt lenni mással, és ezért gondolta azt, hogy hát akkor jobb lesz nekem egyedül, jól el vagyok én egyedül, az sem baj, hogyha így vagyok. És akkor a másik pedig azt mondja, hogy elbújtam a maszkom mögé, és azt játszottam, hogy nincs szükségem segítségre, és engem tulajdonképpen nem is kell senkinek sem védeni, meg megóvni, mert én jól el vagyok itt egymagam, úgyhogy így ezt a játékot játsza ez a személy, és ez teljesen passzol azzal, amit eddig elmondtam. Aztán a harmadik kártya pedig azt mondja, hogy nagyon nehéz neki ezt a terhet, vagy ezt a fajta hozzáállást cipelni, vagy nagyon nehéz ezt így megélnie. Hát, mint ahogy mondtam, egyszerűen nem tudja, hogy mit csináljon, egyszerűen nem szokott hozzá ahhoz, hogy ő hogyan élje meg ezeket a szituációkat. Hasonlóan azok sem, akik például a Mama Hotelben laknak, és én tudom, hogy most nagyon sokan nézik olyanok, akiknek a gyerekek, akik örülnek annak, hogy a gyerekek otthon vannak, viszont ez mindenképpen azt mutatja, hogy a gyerekek nem tanultak meg a világban önállóan járni, kelni, és ezért nem nagyon mernek elmenni. Annak idején, amikor én hát fiatal voltam, akkor kollégiumba elmenni, hát azt sem nagyon sokan csinálták, pontosan ugyanez miatt. Tehát aki kollégiumba elment, és nekem annak idején azóta ez a véleményem, hogy ott olyan fajta felelősségtudatot tanul az ember, saját magáért kellett felelősséget vállalni, főleg akkor, amikor én még havonta egyszer mehettünk haza, tehát, hogy nem volt az, hogy
írogatunk üzeneteket, vagy bármi, hanem legfeljebb posta volt, de hát ugye az is sok pénzbe került az akkori viszonyok között, és egyébként is csak havonta egyszer lehetett menni, és nem volt senki, aki megoldja a problémát, és akkor így kénytelen volt megtanulni az ember azt, hogy gondoskodjon magáról, és felelősséget vállaljon magáért is. Hogyha kikezdték például a kollégiumban, akkor ott meg kellett védenie magát, tehát mindenképpen az egy olyan közeg volt, lásd a Nyilas Misit is, ahol aki érett személyiség erre, az meg tudja tanulni, hogy hogyan legyen igazából érett felnőtt. És nem mindenkinek való a kollégium, kétségtelen, nem mindenkinek való ez a fajta élet, nem mindenkinek ez a feladata, ezért jó, hogyha tudjuk azt, hogy a gyermek az, vagy hát igen, elsősorban a szülőknek a felelőssége ez, hogy a gyermek az milyen irányú, hogy ő neki szüksége van rá, vagy sem, és nagyon nem mindegy, hogy például hogyan nevelünk egy gyermeket, így láthatjuk például itt a döntésképtelenségnél is, és folyamatosan erről beszélek, mert valamiért ez fontos, hogy például, és megint a magamról beszélek, egy kóstípusú gyermeknek nagyon fontos, hogy ő a benne lévő agressziót, mert egy kósban van, főleg gyerekként, azt ne elnyomják, hanem engedjék meg, hogy kiélje, és nem úgy, hogy a társait megveri, hanem például elviszik küzdősportokra. Tehát az, akinek nagyon erős a kos energiája, főleg, hogyha az még így negatív vagy támadott pénzszög kapcsolódással is van, akkor meg különösen, és ezért lenne ez fontos, hogy az emberek megtanulják, vagy megismerjék az időjáráshoz hasonlóan egy ilyen előrejelzésekből azokat is, hogy kire milyen feladatok várnak, akár életükben előre, de a gyerekeknek is, hogy mi a specialitásuk, és azt hogy lehet úgy kihozni, és mindenkinek van negatív oldala, mint például itt a kosnak elmondtam, hogy azt hogy lehet úgy megtanítani már gyerekkorban kezelni, hogy abból később ne legyen ilyen jellegű problémája, mert hogy ez a felnőttek felelőssége, hogy a gyermeket megtanítsák felelősségteljes gondolkodásra és életre. Hát ez a személy, úgy látom, hogy ő kifejezetten ilyen problémákkal küzd, függetlenül attól, hogy megvan neki az a személy, akire ő egész életében vágyott, de láthatóan egyelőre nem mer beleállni ezekbe a dolgokba, és csak reménykedhetünk abban, hogy le tudja ezt dolgozni. Ha akik itt vagytok, ti meg hallgatjátok ezt, akkor javaslom, hogy a leírásban megtaláljátok azokat a blogbejegyzéseket, amik kifejezetten ezek a belső gyermeksérülésekről szólnak. Pár perces olvasnivalók, olvashatjátok, és akkor az alapján tudtok magatoknak kérdéseket feltenni, és illetve elgondolkodni, és ilyen nagyon aprólékos lépésekkel ezeket leküzdeni, hogy ha már ő ilyennel küzd, akkor amikor majd ezt leküzdi, akkor ti legalább tudjátok, hogy ő miért volt ott, miért csinálta ezt, illetve mindenki más körülöttetek. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek a videót. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást is, amíg nem vagytok feliratkozva. És még egyszer mindenkinek nagyon boldog új esztendőt kívánok a következő évre. Teljesüljön minden vágyatok és minden álmotok, és ezeket a nehézségeket úgy tudjátok ledolgozni, úgy tudjátok átlépni rajta, ahogy az idei évi energiák azt majd támogatják, mert akkor úgy könnyebb lesz, és ezért nagyon fontos lesz az, hogy ezzel együtt haladjunk, és én igyekszem majd ezt mindig mondani, hogy hogyan lehet ebből részesülni, és megkönnyíteni vele az életünket.
mindenkinek. Úgyhogy köszönöm még egyszer, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!